Ez most 911 vagy 997? 991. Megsorsoljuk. 911 turbo S van ráírva, ne hazudjál. De jó van, tehát 991-es, 3800 köbcenti boxer turbo, összkerék, 550 lóerő, a Porsche, és több mint 800 lóerő. Demeter Robi, 3 literes V6-os biturbo, 5 kerekes autója. Egyszer így, burnout, hogy jobban tapadjon minden észlikgumi. Utána pedig felolvasom, hogy kik nyertek sétahajókázást, tehát tessék elővenni az Armada hajózás honlapokat. Ezt a futamot meg kell néznem, hiszen brutális lesz. Kőkemény! Nézzük, Janikám, mennyi az annyi?